Sziasztok, Ádám vagyok, és ez itt a műhelyem. Gyertek, játszatok velem, fafaj felismerő játékot fogunk játszani, ugyanis kigyarultam egy csomóféle fajta és méretű faanyagot, és arra gondoltam, hogy tök poén lenne, hogyha tudnátok tippelgetni arra, hogy milyen fák is ezek. Itt van egy ilyen, ami szélezetlen, és gyönyörűen ki van gyalulva. Ez egy világos árnyalatú, ebből levegőbolc lesz egyébként. Ez egy világos árnyalatú fa, gyűrűs likacsú, nagyon szép egyébként, kültérre és beltérre is használható, azért idővel be tud sárgulni. Tipp, ez a kőrisfa. Következő faanyag, amiből több darabot is tudok itt mutatni, ez is hasonlóan gyűrűs likacsú, mint az előbb említett kőrisfa, viszont ez már egy sötétebb árnyalatú faanyag, ez is szintén kültéren és beltéren is jól használható. Manapság ez az egyik legdivatosabb fa, amiből lépcsőt például nagyon gyakran szoktunk készíteni, és ha sikerült kitalálni, akkor ez a tölgyfa. Következő faanyag, ez tipikusan egy beltéri felhasználásra készülő fafaj. Több darabot is tudok belőle mutatni. Nagy érdekessége, hogy nagyon-nagyon sok sziács van benne. A geszt, azaz a sötétebb rész, az általában elég kicsi szokott lenni ebben a fában. A sziács az a még élő évgyűrűknek a sorozata, a geszt pedig az elhalt évgyűrűknek a sorozata igazából. Általában a geszt, ami érdekesebb. És ez egy olyan fa, annyit tudok még segíteni, hogy a legtöbb kertben megtalálható, és amikor elér egy bizonyos kort, akkor sokan kivágják és értékesítik pallók formájában. Ez pedig a kertidió. Következő faanyag, na ez egy olyan fa, amit tipikusan szinte teljes mértékben kültéren szoktunk használni. Nagyon-nagyon divatos amíg még divatos volt a fából kerítés, addig nagyon sok készült ebből, ugye most már inkább ezek a fém és VPC és hasonló anyagok vannak előtérben, de kültéren egyébként nagyon jól megállja a helyét a mai napig, ez pedig az akác. Mi asztalosok annyira nem szeretünk vele dolgozni, mert elgörbül, szétreped, beszorul a fűrészbe, de egyébként egy nagyon szép mutatós faanyag. Ebből asztalosként viszonylag ritkábban dolgozunk. Ez egy szórt likacsú faanyag, ez is szintén a legtöbb kertben megtalálható, ennek egy kicsit ilyen pirosas árnyalata van, ez pedig a cseresznye. Ez még nincs meggyalulva, de talán így is felismerhető, gyönyörű szép lilás színe van a geszt részének, itt nagyon jól látszik, ugye elkülönül a geszt és a sziács. Ez egy nagyon-nagyon divatos fa, szintén a manapság, viszont jóval drágább, mint a tölgy, ezért kevesebb helyre szoktunk ebből dolgokat készíteni. Ez pedig az amerikai dió, vagy fekete dió, Juglans nigra. Ez egy olyan fa, amit szintén elég ritkán használunk, általában inkább ilyen rusztikus bútorok szoktak ebből készülni, elég sok repedés van benne, nagy csomók, és ez egy olyan fa, amit már az előbb mutattam, csak annak egy ilyen testvér fafajtája, hogyha így lehet mondani, ez pedig a csertölgy. És az utolsó faanyag, amit hoztam, az egy puha fa, elég világos az árnyalata, és nagyon jól felismerhető az ilyen kis sötétes, kis picike foltokról, amik össze-vissza megtalálhatók a fában, ez pedig az égerfa. Köszönöm, hogy velem tartottatok, ha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornámra, és írjátok meg kommentben, hogy hányat sikerült kitalálni. Sziasztok!